Sziasztok! Mint bizonyára tudjátok, az elmúlt 3,5 évben elég sokat fogytam, úgyhogy gondoltam, hogy összeállítok egy ilyen összefoglaló, motivációs videót. Hát, ha másnak is tudok segíteni a történetemmel. Kezdem azzal, hogy már egész kisgyerek koromban nagyon kövér kislány voltam. Mondhatnám, hogy pufi. Engem végig csúfoltak már az óvodába, aztán az általános iskolába is. Hát azt szoktam mondani, hogy elég sok hinta leszakadt alattam. A mérleghintázásnál volt, hogy én ültem az egyik oldalon, a másik oldalon pedig a komplett óvodás csoport, és mégis én voltam a földön. Középiskolára sikerült azért normális formába hozni magam, olyan 80 kg környékére, ezt úgy végigevickeltem. Utána elkezdtem dolgozni informatikusként, ülőmunkát végeztem, rohadt unalmas volt, nem csináltam semmit, csak ettem. Hát így az évek alatt olyan 20-21 éves koromra szépen lassan 80-ról 110 kilóra sikerült híznom, és azt elég hamar megelégeltem, lefogytam olyan egy év alatt 30 kilót, de ilyen szörnyű diétával, tehát semmit nem mozogtam. 1000 kalóriát ettem egy nap, de volt, hogy az 3 zsömléből állt, tehát így a vitaminbevitelre meg semmire nem figyeltem. Szóval lefogytam, de hát egészségesebb az nem lettem. 24 éves koromra körülbelül értem el a 80 kilót. Ezt tartottam, utána nagyon sok évig, kicsit hisztam is, 80-90 kiló között mozogtam, aztán olyan 35-40 éves korom között megint elkezdtem hízni, még nem elértem ismét a 110-113 kilót. 2020. januárjában elvesztettem a számomra egyik legfontosabb szemét. A betegség alatt is már az evésbe és az ivásba menekültem, és miután elment, hát ez még rosszabb lesz, igazából így élni se nagyon volt kedvem, és hát az igazat megvalva 1 hónapig így kikészítettem magamat, csak ittam gyakorlatilag, és akkor 1 hónap után így realizáltam, hogy hát ennek nem lesz jó vége, és akkor egy ilyen isteni sugallatra azt mondtam, hogy ez így nem mehet tovább. Felhívtam, megkerestem itt Ráckevén a konditermet, az Elite Gymet, felhívtam őket, és már másnapra be is jelentkeztem Szanyó Ildikóhoz, ő lett az edzőm, a konditerem vezetője, aki a mai napig a legjobb barátnőm. Ő nagyon sokat segített nekem, hogy kilábaljak erről a mélypontról. Mellette elkezdtem a fogyókúrát, azt hiszem, hogy 1200 kalóriával, és elkezdtem az emberek felé nyitni, egy nagyon jó közösségbe kerültem. Jól éreztem magamat, gitározni tanultam, heti 3-szor edzettem. Ez 2020 februárjától indult, és októberre, tehát 8 hónap alatt 30 kilót fogytam, 83 kiló lettem, de hát megint akkor már annyira, hogy a születésnapom környékén nem éreztem jól magam, magányos voltam, sírdogáltam, stb. A diétát is már elég durván csináltam, aztán ennek az lett a vége, hogy 210-es vérnyomással bevitt a mentő, és utána azért kicsit visszavettem, okosabban csináltam a diétát, jobban figyeltem magamra, de fogyni már annyira nem tudtam, mert nem voltam olyan motivált, hiszen olyan mennyiségű bőrfelesleg képződött rajtam, hogy nem láttam már a formálódást, tehát éreztem, hogy jobb az állóképességem, izmosodok, de már úgy nem nagyon volt látványos, tehát nem mentem le 80 kg alá, mert nem volt motivációm.
Ö, Tavaly az egyik kedves edzőtársam, Györgyi ajánlotta a TB által támogatott bőrfelesleg eltávolító műtétet, és megadta dr. Csőrek Krisztián plastikai sebésznek a telefonszámát. Utána jártam a dolgoknak, milyen testtömeg indexvesztés kell ehhez a támogatott műtéthez. Minden feltételnek megfeleltem, 113-ról 80 kilóra fogytam, úgyhogy idén aztán el is mentem a doktor úrhoz, aki teljesen őszintén felvázolta, hogy még fogynom kellene, burkoltan ezt mondta, mert van rajtam zsír, és ez a TB támogatott műtét, ez zsírleszívással nem jár, úgyhogy a minél látványosabb eredmény érdekében többet kell fogynom. Akkor én megígértem neki, hogy ha ad egy műtéti időpontot, 75 kilóra lefogyok. Ezt azért mondtam, mert tudtam, hogy ezt biztosan meg tudom csinálni. Úgyhogy november 16-át kaptam időpontnak, és egy hatalmas új lelkesedést, motivációt kaptam. Úgyhogy ismét belelendültem az egészbe, 1800-ról 1500 kalóriára csökkentettem a napi adagomat, heti 5-ször edzettem itt az emeleten, kardioedzést csináltam elliptikus tréneren, hát szinte tetőtől talpig befóliázva, 2-3 zsírégető krémmel, elég hülyén néztem ki, úgyhogy arról nem töltök fel most videót, illetve az edzőm Tippel Zsuzsi tanácsára elkezdtem a HIIT edzéseket, ami magas intenzitású intervallum edzéseket jelent. Ezek felgyorsítják a pulzust, növelik az állóképességet, akár otthon is végezhetőek. Saját súlyjal, kettlebell-lel, súlyzókkal, TRX kötéllel, ugrálásokkal, plankkel, úgyhogy részben az edzőteremben, részben itthon ezeket elkezdtem csinálni. Vettem egy nyirokmasszázsgépet is, ez az anyagcserét beindítja, felgyorsítja, a zsírtól segít megszabadítani, regenerál, profi sportolók, aztán nagyon sok mindenre jó. Tehát gyakorlatilag mindent bevetettem. Szeptemberben a doktor úr ismét meg szeretett volna nézni, úgyhogy elmentem hozzá, addigra 74 kilót elértem, tehát annyit, amennyit megígértem neki a műtétre. Nagyon elégedett volt velem, és azt mondta, hogy és már elég látványos lesz szerinte az eredmény. Megvizsgált, a combomon azt mondja, hogy még van egy kis zsír, a fenekemen már csak bőr van, ezt mondta. Most 6 nappal a műtét előtt 71 kiló vagyok, igazából ennyi, nagyjából általános iskolai korom óta nem voltam. A műtéttel szerintem egy 1-2 kiló lejön, én arra számítok, de inkább centiben lesz komoly a változás. Hozzáteszem, hogy sokan féltettek, hogy meddig fogyok még, meg ilyesmi. Én nem akartam alapból 70 kilóra fogyni, mikor elkezdtük az edzéseket a Zsuzsival, akkor a 75 kilót tűztük ki célként. Ez volt a terv. Most is ez a terv a bőreltávolító műtétek után, hogy nagyjából 75 kiló legyek. Izomba szeretném felszedni ezeket a kilókat. Hát én most magamhoz képest gebének tartom magamat, csupa csont és bőr vagyok, idézőjelbe, bőr, rengeteg bőr. Hát eddig egész életemben úgy néztem ki, mint anyukám, most meg így benézek a tükörbe, édesapámra kezdek el hasonlítani testalkatilag, aki egy hát igen szép ember volt, és hát Közép-Kelet-Európa legszebb férfi testével rendelkezett. Egyébként nem volt teljesen százas, és ez örökletes, szerintem. Hát anyám 2-szer ekkora volt mindig, mint apám,
és én is. A képeken ez látszik. Térjünk vissza a műtétre. 4 műtét lesz. Az első, tehát fontossági sorrendben haladunk. Az első a belső combról veszi le a bőrt, a második lesz a fenék, a harmadik a felkar, a negyedik pedig a mell. Ez 1,5 évet jelent, mindegyik műtét között fél évet kell kihagynom, és 1,5 hónapig nem edzhetek a műtétek után. Mutatom nagyjából, hogy hol fognak vágni. Tehát most az első műtétről beszélünk. Ez itt a belső comb, tehát nagyjából így ennyi részt fognak vágni. Az ágyékba vágnak, és a belső combon, tehát egy T-alakú vágás lesz mindkét lábamon. Nem egyszerű műtét, nekem nem is volt soha semmilyen komoly műtétem, altatáshoz se, főleg nem egy ilyen kaliberű. Azért összeszedném itt a motiváció szempontjából negatívumokat, meg a pozitívumokat, hogy mindenkit rávegyek erre az életmódváltásra. Hát a mérlegnek a negatív oldalán elég kevés dolog lesz. Talán a megereszkedett arcbőr, amivel én számoltam is, hiszen 42 kilót fogytam. Összesen 45 éves vagyok, tehát ez várható volt, hogy beesett az arcom, meglógott a tokám, a nyakam megráncosodott, tehát ilyen buldog képem lett, őszintén szólva. De próbálok ellene tenni, október eleje óta arctornát végzek, speciális krémeket vettem, aztán majd úgy meglátjuk, mi lesz ennek a vége. Negatívum még az, hogy elég sokszor voltam éhes az elmúlt 3,5 év alatt, főleg esténként, viszont egy héten egyszer volt egy-egy ilyen kurvulós étkezés, azok sokkal jobban estek, nagyon nagy örömet okoztak, mint hogyha minden nap ilyen jó kajákat ennék, tésztát vagy oldalas, vagy amiket úgy nagyon szeretek, vagy tortákat például. A pozitívum oldalon azért sokkal több van. Próbáltam fontossági sorrendbe összeszedni. Számomra a legfontosabb például az, hogy 2 éve megismertem a páromat, aki 21 évvel fiatalabb, mint én. És hát szerintem 113 kilósan azért nem tetszettem volna meg neki. Nem is csoda, hát én bottal se piszkáltam volna magamat. Ez számomra a legfontosabb. Aztán például az, hogy edzések után teljesen jó kedvem van, nagyon boldognak érzem magamat, általában én már 4-kor fent vagyok hajnalba, és 4:30-5-kor fölmegyek edzeni, 6-6:30-re kész is vagyok az edzésekkel. És utána az egész napom teljesen jó, még ha rossz kedvem volt reggel, akkor is. Aztán például új embereket ismertem meg az Elite Gymbe, beilleszkedtem egy szuper közösségbe, ennek nagyon örülök. Javult az állóképességem, rengeteget, tudok már futni is, amit mindig utáltam, most meg így csak kipróbáltam, 22 percet lekocogtam a futópadon, és szinte el se fáradtam, szóval ez hát hatalmas élmény volt, és ezt sose gondoltam volna. Mozgékonyabb lettem, vágyom a mozgásra, régen nagyon lusta voltam, most már annyira nem vagyok lusta, úgyhogy ez is tök jó. Aztán például nem ér össze a combom, így, hogy még ugye rajta van a bőrfelesleg, így sem. Pedig nem is emlékszem vissza olyan életszakaszomra, már egészen kiskoromban is összeért a combom. Ami még nagyon fontos volt, ugye itt a műtét előtti vizsgálatokon gyakorlatilag minden értékem a vérképben, meg mindenhol teljesen tökéletes lett.
A vérnyomás gyógyszeremet az folyamatosan csökkentette a házi orvos, főleg az elmúlt fél évben, amióta így a hitedzéseket a kardióval csinálom, folyamatosan szédültem, annyira lent volt a vérnyomásom. Most jelenleg a leggyengébb vérnyomás gyógyszert szedem, amikor bevitt 3 éve a mentő, akkor 3-szor ilyen erős hatóanyagú vérnyomás gyógyszert szedtem, úgyhogy innen is látszik, hogy mennyire hatásos a mozgás. Szeretném ezt a leggyengébb gyógyszert is elhagyni jövő év elején végleg. Adatokkal itt még szolgálnék a videó vége felé. A 3-4 évvel ezelőtti méreteimmel a póló méretem az XXL-es volt, és a fölött most S-es, XS-es. A nadrág méretem 52-es volt, nagyon durva tudom, most 40-es, gondolom a bőreltávolító műtétek után ez még csökkenni fog. Az új méretem 2 méretet csökkent, már ilyen zsebtolvaj ujjaim vannak, mint édesapámnak, a Bélának, 8-asról 6-osra csökkent. A derekam 22 centit csökkent, ebből 5 centit nyár óta, ugye, amióta ugye 10 kilót fogytam. Csípő 29 centi, ebből 7 centi nyár óta. A comb 19 centi, ebből 5 centi nyár óta. Aki most kezdeni el a diétát, illetve inkább életmódváltásnak nevezném, azokat a jó tanácsokat adnám, hogy nagyon fontos, hogy egy olyan célt tűzzön ki az ember, amit valóban meg akar valósítani. Ez kell egy olyan hatalmas elhatározás, amitől nem lehet eltántorítani. Az is fontos, hogy ne agyatlanul csinálja az edzéseket és a diétákat az ember, amit ugye én a legelején rosszul csináltam, be is vitt a mentő. Mértékkel kell csinálni az egészet. Ha hirtelen alig eszünk, alig viszünk be kalóriát, nagyon gyorsan fogunk fogyni, de nagyon hamar besokallunk, és visszatérünk az előző életmódunkhoz, sokkal többet eszünk, sokkal jobban vissza fogunk hízni, mint amiről indultunk. A legnehezebb szerintem az, hogyha amikor lefogytunk, megtartsuk a súlyunkat. Tehát én már előre félek attól, hogy a műtét után megkérdezem a doktor úrtól, hogy akkor még mennyit kell fogynom a második műtétig, és esetleg azt mondja, hogy nem kell fogyni. Szóval, hát ilyen nincsen számomra, én már ehhez szoktam hozzá. Számomra ez lesz a legnagyobb kihívás, hogy meg tudjam tartani a súlyomat, de én már biztos vagyok benne, hogy életem végéig számolnom kell a kalóriákat, és fogom is. Hát az is fontos, hogy az talán az egyik legfontosabb, hogy legyenek az ember mellett olyanok, akiket szeret, akik viszont szeretik, és akik biztatják, akik támogatják, akik nem lehúzzák, hanem építik. Tehát kerülj el az ember azokat, akik lehúzzák. Ez a lényege. És hát 5 percesre terveztem ezt a videót, hát majdnem összejött, elnézést mindenkinek, akit untattam. Annyit tudnék hozzátenni, hogy sok sikert, engem bárki megkereshet, az elmúlt 3,5 évre visszamenőleg tudok adni egy olyan Excel-t, amiben napra pontosan, szinte minden napra megvan az, hogy mit ettem. Receptek is vannak ebbe az Excelbe, úgyhogy ez talán adhat egy támpontot, nyugodtan megkereshettek, és hát nincs lehetetlen, csak tehetetlen. Sziasztok!